Szia, Zsuzsi vagyok, és a mai edzés egy nagyon rövid, gyors, de hatékony hasizom erősítő pilates edzés lesz. 5 gyakorlatot mutatok, illetve fogunk együtt csinálni, ami biztos akkor is fog menni, hogyha nagyon kezdő vagy még, úgyhogy kezdjük is el, feküdjünk hanyat. Mind a két talp a talajon, tarkón a kéz, medence billánt, alhast feszítsd meg, annyira, hogy a derekadat ne told a matracba, egy pici rés legyen a derekad meg a talaj között, de azért behúzva tartod végig a hasadat, és hasprés. Belégzés, kilégzésre emel a mellkas, és vissza. Föl, és le. Az a fontos, hogy mozdulatlan legyen a derék. Így jobban dolgozik a hasizom alsó része is, és csak addig emeld a mellkast, amíg ezt a stabil helyzetet meg tudod tartani. Föl, és le. Fújjon, és szívod. Könyök maradjon hátul, vállak lent. Még 4-et. Kettőt. Utolsó. Tedd le a fejen, maradhat tarkón a kéz, emeld meg mind a két lábat hajlítva, comb függőleges, ne húzd így közel a mellkashoz, és most is figyelj, hogy ne homoríts, hanem a hasizom alsó részét megfeszíted, billented a medencét, így lesz stabil a derekad, és páros láblengedés. Kilégzésre le, belégzésre föl. Nem baj, ha nem tudod leérinteni teljesen, az a fontos, hogy a derekad ne mozogjon. És minél jobban koncentrálsz, annál inkább fog jól erősödni a hasad, biztonságosan. 4-et. Kettő. Még egy. Tedd le a lábad, és jön a gombóc. Most húzd közelebb a sarkadat a fenekedhez, és egyszerre emeljük a térdet és a mellkast, úgyhogy egy pici csípőemelés is legyen benne. Itt most leérhet a derekad, belégzés, kilégzésre emel, és le. Sarkadat ne emeld el a fenekettől, könyök maradjon hátul. Ha összeér a térded a homlokoddal, az jó, ha nem, az se baj. Négyet. 3-at. Még egy. És engedd le. Karokat test mellett. Jön a dugóhúzó. Emeld meg mind a két lábad. Ha tudod, akkor nyújts teljesen, de lehet picit hajlítva is. Az a lényeg, hogy függőleges legyen a comb megint. És belégzésre, oldalra indíts egy kört, engedd le a lábad. Másik oldalról zárd be. Másik oldal, kör, és bezár. Lehet ez a kör nagyon pici. Másik oldal. Ne billegj. Az a lényeg. Még 3-at. Kicsit szélesebben támaszkodhatsz a kezeddel, és akkor úgy könnyebb megtartani. Utolsó. Másik oldal.
Húzd a térdet a mellkashoz. Pihi. Utána oldalra gördülve üljünk föl. Utolsó gyakorlat jön. Mind a két talpa talajon, csípőszéles terpezben. Legördülni fogunk. Hogyha ez nem esik jól a derekadnak, vagy a hasadnak, vagy bárminek, akkor hasprésben csináld majd a törzsforgatást. Az is ugyanolyan jó. Tedd tarkóra a kezed, alhast feszítsd meg, gördülj le egy picit, és 4, 3, 2, 1, gördülj vissza. Még 4-szer. Billen a medence, könyök hátul, és vissza. Még 3. Föl. 2. Válladat tartsd lent. Utolsó. Gördülj fel, kapaszkodj meg a térdhajlatban, vagy a térdedben. Forduljunk át térdelőülésbe. Kicsit megnyújtjuk, támaszkodj meg hátul. Tenyér hátrafele néz, nyújtózz bele, és itt a hasizmok fognak nyúlni. Másik oldal. Válkörzés hátra. Tartsd meg lent. És gratulálok! Készen vagy a mai edzéssel, megcsináltad. A Pilates az egyik leghatékonyabb, hogyha a hasizom erősítéséről van szó, főleg ha odafigyelsz tényleg a módszerre, a technikára, ahogy csináljuk a gyakorlatokat. Hogyha ez jobban érdekel, akkor keresd meg a YouTube csatornámon a Pilates kezdőknek sorozatot, és ott videóról videóra végigmegyünk azokon a fontos alapokon, amikkel biztosan tudsz majd pilatesezni. Köszönöm, hogy velem voltál, és holnap találkozunk újra.